Igazi az ünnep, ha a lelkünkben él. Legalább egy napig az ember csak is jót remél. Valós, igaz szívből jövő mondatok, mindenhol szeretetet rejtenek az ablakok. A bársonytakaró nekünk a frissen hullott hó. Kívánjuk együtt, békés legyen majd az évforduló. De ma még fenyőillat tölti be az éjszakát. Holnap az ellenség is legyen igaz jó